Tudtad, hogy vannak olyan emberek, akik mindenféle tárgyakat megesznek? Gyurmát, játékfigurákat, pakot vagy apró fémtárgyakat. És nem, itt most nem kisgyerekekről van szó, akik ugye alapvetően mindent a szájukba vesznek, hanem felnőtt emberekről. Én Bamarcel vagyok, mentalista, és ezt a betegséget pedig úgy hívják, hogy a pika-szindróma. Ezért pika-szindróma, mert a pika-pika az latinul azt jelenti, hogy a szarka. És ugye a szarkának is van egy ilyen jellegzetessége, hogy megeszik mindenféle csillogó tárgyakat, és ezért kapta az állatról a nevét ez a betegség. Érdekes módon gyakran előfordul terhes nőknél ez a betegség, ugyanis amikor terhes az ember és nagyon kívánós, mindenféle dolgokat megkíván, és hát bizonyos esetekben egy kicsikét elcsúszik, kifordul magából ez a dolog, és elkezd kívánni az ember olyan dolgokat, amik már nem is ehetőek. Úgy gondolom mondanom sem kell, de ez elég veszélyes betegség, ugyanis egy csomó olyan dolgot is megesznek ilyenkor az emberek, amit ugye nem tud megemészteni a gyomruk, ami később komoly károkat is okozhat. Amúgy biztos vagyok benne, hogy ha meglátsz egy szép színes radírt, akkor neked is átfut az elméden az a gondolat, hogy vajon milyen íze lehet ennek a radírnak, de a lényeg az, hogy ne kóstold meg,